állítgatni. Az most nincs. De jön. Ez egy sztár, aki bent jön. Ez egy ismert. Ebből három. Három sztár. Egy autogramot fogok kérni a mellemre. Miről maradtunk le? Ezt Tom beindítottam az akciót, egy ilyen karakói gép, 2 mikrofonos. Mi? Karaoke? Aha. Más mondtál? Nem ezt mondtam? Karakói. Karakói gépet akartam mondani. Azt mondta, meg azért Azt mondta, hogy karakói. Karakó szörcsögről származó karakói. Hú, tényleg mondjuk vidéki lasszolja meg. Lesz lánykérés. Mit visznek ajándékba? Apró pénz. Zsebteges. 1 forintos, 2 forintos. 5 forintos. Tehát az már Jó a buli, mert a fiúk már fiúkkal táncolnak. Lassan bemegyek.